De azt tudtad, hogy Pálkán élt egy igen szép nő, akinek állítólag természetfeletti ereje volt? Ráadásul ő volt a kocsmárosné, de erre a falubeliek is csak azután jöttek rá, miután egyikük meglőtt egy vadudat. No figyelj, mondom a sztorit. A legenda szerint a nő elcsábított valakit, akit mindenféle cselszövésekkel, hajszálakkal az erdőben egy fához kötözött, és ott hagyott. Áldozatunk tudta, hogy kivel van dolga, és azt is tudta, hogy a nő alakváltó. Ezért, amikor az erdész megtalálta és kiszabadította, megkérte őt, hogy az éppen arra repülő vadudak közül a középsőt lője le, mert az volt az ő rossz akarója. Az erdész elvétette a lövést, de a jobb szárnyánál megsebesítette az állatot, aki a pákai kocsmárosné volt, és ekkor egyből eltűnt. Mikor az erdész visszaért a faluba, betért a kocsmába és kért egy icebort, amit a kocsmáros hozott elő. Ekkor az erdész megkérdezte, hogy hol a neje, mire a kocsmáros azt felelte, hogy nincs itthon. Az erdész egyre erősítette, hogy otthon kell lennie, és amikor a kocsmáros benézett a szobába, látta, hogy valóban a neje betegen fekszik az ágyban. Az erdész elmesélte a történetet, és hogy a nőt vadlut képében sebesítette meg, amiről megbizonyosodhat, hogy ha megnézi a neje jobb hónalját. A kocsmáros meggyőződött erről, és kiderült, hogy a nő úgynevezett szépasszony volt. Olyasmi, mint más vidékeken a vadleány. Szépségével és szép szavával megigézi a férfiakat és csapdába ejti őket. Például mocsarakba, vagy, mint az előző sztoriban, megkötözi és ott hagyja őket. Az eredetben Hunort, a főszereplőt is elcsábítja, és majdnem csapdába ejti, de ő még épp idejében észbe kap.